Sziasztok! Megint vásároltam egy kerti kütyüt, és ezt már kibontottam, sőt ki is próbáltam, de gondoltam, bemutatom nektek is, hogy milyen új szerzeményt vettem. A történethez hozzátartozik, hogy ezt nem teljesen magam miatt vásároltam. Ez egy 3,5 méter magasságig kitolható sövényvágó, és egyben ágvágó. Van rajta egy láncfűrészes rész is, de alapvetően tényleg nem magam miatt vettem, mert én a sövényeimet és a fáimat olyan magasságba gondozom, ahol még elérem könnyedén, akár még 70 évesen is. Viszont vannak szomszédaim, akik meg kevésbé gondosan, kevésbé átgondoltan ültették le a sövényeiket, és ha le is ültették, hát kevésbé gondozzák, viszont azt nem szeretném, hogy az én növényeimet beárnyékolják az ő növényeik, ezért ami átlóg, azt én levágom, de hát most, ha belegondoltok, itt azért vannak hatalmas tuják, lejlandi ciprusok, stb. Emiatt kénytelen voltam megvenni ezt az eszközt. Nem elég egy sima kézi nyíró. Na de, mit rejt a doboz? Nagyon pozitív, hogy adtak egy védőszemüveget. Ez nagyon jó. Ezt örültem neki. Ugyebár van egy láncfűrészes kis egység. Ehhez adtak olajat is. Mondjuk nem lett tele a dobozka, de ez a legnagyobb probléma legyen. Itt be lehet olyanokat állítani, hogy ha ezt a gombot, meg ezt a gombot megnyomjuk, meghúzzuk, akkor így a fejet lehet mozgatni. Hogyha mondjuk így akarjuk levágni. Látjátok? Lejlandit vágtam nem olyan rég. És akkor ez így beakad. De vissza is el lehet állítani az alaphelyzetbe. Aztán kaptunk egy ilyen sövényvágót, ami szintén hasonlóan működik. Ezt arra rakom. Mert ebbe a két mozdulattal akár derékszögű vágásokat is meg tudunk vele ejteni. Itt látszódik, hogy hova kell beakasztani a pöcköt, és akkor attól kezdve ez stabilan tart. Látjátok? Tök jó. És hát kaptunk egy ilyen viszonylag hosszú szerkezetet, ami ugyebár ilyen csavaros megoldással lehet toldókat összerakni. Kitekered, itt van egy ilyen apró kis pöcök, ezt a pöcköt, ha benyomod, akkor szét lehet húzni az egészet, és akkor körülbelül méteres, 1 méter 20 centis darabokra szét lehet szedni. És ugyebár van rajta egy fogantyú, meg egy irányító rész, de hogyha nagyon akarom, akkor itt is tudok állítani. 45-90 fokba. És ilyen állításokat is tudok csinálni rajta. Természetesen mind a két irányba. Ennek annyira a funkcióját még nem jöttem rá, de majd biztos kiderül. Ja, és ez nem akkumulátoros. Én ezt szándékosan madzagosnak vettem, mert ez 800 wattos, és hát azért itt vannak nagyobb ágak is, amit le kell vágnom. Meg több bokrot is le kell vágnom. Emiatt én úgy gondoltam, hogy most még az akkumulátoros technológia nem tartott, hogy ezt abba az árfekvésben, amiben én gondolkodok, meg tudjam oldani. Ezért vettem meg ezt a madzagosat, kábeleset. Összeszerelés. Alapvetően nem fontos nekem toldókat egymásba rakni. Én berakhatom egyből ezt a fejet ide, azaz tudom használni ilyen 2 méteres vágóként is. Nem kell a teljes hosszúságot egymásba építeni, azok tényleg csak toldóként működnek, és úgy lehet őket használni. Na de nézzük meg majd élesbe, hogy működik ez az egész. Közben ráértem ennek a gombnak a funkcióját, hogyha oldalt akarom vágni a sövényt, akkor hogy ne kelljen változtatni fogást, akkor csiván csak elfordítom a fejét ennek a metszőollónak. Eddig még egész jó, bár kell némi toldi erő hozzá, hogy ezt a 3 méteres sövényvágót föl tudjam emelni, meg tartani tudjam.
fizikailag nem túl könnyű, de legalább nem kell létrára mászni. Szóval nekem eddig bejött, láttátok, viszonylag könnyedén vágta el a vastagabb ágakat is, bár lehet, hogy ahhoz már, amit csináltam, ahhoz már inkább a láncűrészes fej kellett volna. Mindegy, most ez volt rajta, kipróbáltam, működik. Hát az igazi sövényvágás az majd csak májusban jön, de gondoltam addig is előre bemutatom, hogy néz ki. Ti mikor szoktatok sövényt vágni? Egyáltalán szoktatok a sövényt vágni? Kellene egyáltalán a sövényt vágni? Milyen eszközt használtok? Kérlek, írjátok meg kommentbe. Mindenkinek jó kertészkedést, jó egészséget, sziasztok!